Jó reggelt! Azzal kezdem a napom, hogy kossak turulódit. Nézzétek a kincseim. Dorina hozott egy csomó turrudit, azt hiszem 10. De még itt van pár más dolgok. Egy turrudit megettem. Ezt soha nem próbáltam, nagyon izgulok erre. Hiszen paprika, ilyen magyaros. Azt meg kell ennem, miatt megyünk. Még adott egy mágnes, hogy emlékezzek a hazánkra. Életemben először kóstolok ilyet. Guru. Belga csokoládé. Nagyon jól néz ki. Csak most keltem, ettem reggelit, nem csináltam semmi smink, úgyhogy így nézek ki. Nagyon jó. Nagyon édes. Csak így nagyon jó. Nagyon tetszenek ezek a kis ropogós dolgok benne. És pont azt tetszik, hogy nincs olyan nagyon-nagyon sok túró, de viszont sok töltelék van benne. Eszméletlen jó. Ti nem is tudjátok, milyen szerencsések voltok, hogy nektek ez állandóan itt van. Ettünk pezsgőt reggelire. Ittünk. Turuli. Most eljöttünk a Városligetre, utána megyünk múzeumba. Még zárva van. Zárva. Azt hiszem, nekünk van itt együtt egy képünk pont ezelőtt. Nekünk sok képünk. Ott korcsolyáztunk. Emlékszem, mekkora nagy tömeg volt. Igen, ezt is szeretem. Te tudod, hogy ez nem régi, 100 éves csak. Anonymous arra. Nem Anonymous, Anonymous. Azt mondom Anonymous. Oh, oké. Okay. Rosszul hallottam. Félelmetes az Anonymous, nem? Nem. Okay. Próbálj nézni a szemébe. Szerintem pont az valami nagyon ilyen csábító, hogy nem tudod, hogy... Én még úgy... Rosszul érzem, amikor meg kell szemébe nézni. Akkor miért akarsz oda menni állandóan? Ó, nem kell, nem kell szemébe nézni. Úgy nem félelmetes, de amikor szemébe nézni ezen. Ez mindig olyan szép. Ez nem is láttam részt. Én se, ez valami új. Mert én először messziről láttam, és úgy nézett ki, mint Lenin. Most senkivel nem találkoztam még. Kitettem, hogy hol vagyok, de senki nem keresett. Vagyunk az Anonymousnál. Milyen félelmetes az arca. Nézi ránk. Ki van kakarva a szemem? De olyan fucking félelmetes. Nézd milyen. Milyen félelmetes. Az arca, mint minden. Szerintem tök jó. Olyan nincs szeme, de rám nézi. What the hell? Nem szeretem oda nézni. Nem tudom. Van egy lyuk a lábán. Most is beleköltözött valami. Ott mekkora tolla van, nézd meg! És a könyve, mi van írva a könyv? A könyvben. Te tudod, hogy ki az? Ő valamit csinált. Ő valamit megcsinált. Nézd, de várjál, hol nézd meg a lábai a fejéhez képest. Uh-huh. Yeah. A lába és a feje. De a keze is ez a rész, az ujjai, a arc, a fejhez képest túl nagy. A pap? Monk. De magyarul. Monk, nem tudom magyarul. Kolostorba élt. Hogy kell mondani? Nem tudom, de értem. Ők tudtak olvasni, írni, tudod, nagyon kevés ember tudta írni és olvasni abban a korban, időben. Ez milyen szép oroszlán, nekem úgy tetszik. Én neked nagyon szép. És ezek a blokkok. Uh-huh. Most sétálunk itt még egy kicsit. Az 10-kor nyílik a múzeum, ugye? Aha, okay. Még van fél óra. Ja, de keresek vizet. De milyen jó időjárás van ma, na. Pont ma. Kezd melegedni, és a szerencsénk van 3 nap. Még itt vagyunk, kocsi. És milyen jó idő van végre. Végre. Megyünk ma, amiért jöttem. Ennyi. A
lehet csárda. Yeah. Azért oda megyünk. Igen. Svetó. Én még akarok ezt a málnás szörpja. Mondják, nincs kóla. Ez az a jó. És mondják, nehogy adjanak borravalót, nem fogadunk el. Biztos benne van az árban. Lehetséges. Sziasztok! Szóval, amíg múzeumban vagyunk, egy kicsit beszélek. A múzeumot kezdtük a fáraók egyiptomi mumia részben. Tudom, hogy ezelőtt mutattam a Hősök terét, meg egy kicsit a Városligetből, meg az a rész. És az előző videók alatt kaptam pár kommentet, hogy miért mutatom a magyar országot a magyaroknak. Én néztem, szerintem nagyon gyönyörű volt, ezeket még fel is fogom tenni az amerikai csatornámra, hogy más emberek, akik nem magyarok, ők is nézhessék, hogy milyen szép a város, és van sok követőm, nézőim, akik nem laknak Magyarországon, hanem valahol máshol laknak, valami más országba, vagy vannak olyan nézőim is, akik magyarok, magyar szülei vannak, de soha nem laktak Magyarországon, szóval ezeket a videókat felteszem össze, hogy bárki nézhesse, aki akarna látni pár szép helyet Budapesten. Nagy része a múzeumnak csak ilyen Jézusos festmények voltak, ami kicsit szomorított, mert én jöttem azokhoz a ilyen királyi festményekért, de az a rész le volt zárva, és legtöbb ilyen Jézusos dolog volt. Aztán volt egy másik rész, ahol voltak a magyar festmények, azok nagyon szépek voltak. Ezeket az egész hosszabb videókat fel fogom majd tenni az angol csatornámra, ha kíváncsiak vagytok, és ezután megyünk a Plechárdára, amit ti ajánlottatok, hogy együnk egy nagy, hatalmas rántott húst. A Plechárda kicsit messze van, de elég könnyű oda jutni. A sárga metróval kell menni egész mexikói útig, ami a végállomás, utána felugrani a villamosra, és onnan csak egy pár megálló, és majd a jobb oldalon látni fogjátok. Oké, menjünk a Plechárdára. Most hentes. Ó, az, ó, még keresik az a Diana cukor. Fejtalálom. Látjátok, az a fehér kék az, ahova kell menni. Ha jöttök, akkor muszáj kipróbálni a málna italt. Nagyon finom volt. Ajánlok mindent, az uborka, oh, isteni volt az uborka. A hús, maga hús is nagyon jó volt, átsült az egész, nagyon ropogós volt, nem volt zsíros, nem volt olajos a tészta, úgyhogy muszáj ide eljönni legalább egyszer. Kérünk egy ilyen nagy hús. Itt fogyasztásra milyen vitel? Nem, itt. Két málna szörpöt kérünk. Tárcát kérek szépen. A tárcát, igen, igen. Serkés hús vagy csirke hús? Ó, az mi kérdés. Milyen részből van a csirke? Csirke, mert vagy serkés halaj? A serkés finom. Melyik jobban szeretett? Én mind a melyik a jobban veszünk? Magyarok. Magyarok. Mit veszünk? Hát, talán a karajt. Ugye mondtam. Talán. Akkor karajt kérünk. Ki honnan jöttetek? Kalifornia. Egy ide repültek azért. Csak miattunk enni egyet. Utána repültök haza. Még pár napig, de ide muszáj volt jönni. Are you sure? Ezt ketten fogjátok enni? Ja. Megint négy tárcát lépjük. Hát ki valaki ezt megesz egyedül? Persze. Éhezik két nappal előtte. Eljutunk a Plechárdára, ahogy ajánlottatok. Hole in the wall.
és muszáj volt meg, ez nagyot, ez nem nagy, ez egy ilyen giant. Van kétféle, van csirke és sertés. Kértünk sertést. És vettünk a... Kértünk magyar, a magyaros. Tehát nekem a felé? Bokája. Ott volt még a ilyen paprika, csalamádi, vagy mi az, de csipős. Ez vagy 3 kiló. Ez nagyon nehéz. Hogy mi nem tudjunk ezt megenni. Kellett volna egy kisebb szeletet kérni. 5900 fizettünk, de ez nagyon nagy hús. Ő adott nekünk szerintem legnagyobb. De még 3 ital és 2 szájt. Ja. Amúgy olcsó, ez 20 dollár alatt. Nálunk egy ilyen szelet lesz, vagy 30. 14 fizettem olyan. 16. De ekkora nagy, ez olyan, nálunk nincs is olyan nagy. Ez lenne 3 olyan kisebb, ez lenne vagy 30 dollár. Nagyon okogos. Most elkínom. De én megpróbálnám a csirkéset jobban. Igen. Ennyi, egyet. Jó étvágyat. És a málna szörp kóstol meg? Málna szörp, az itt nincs meg. Nem olyan édes, mint gondoltam, és buborékos. Nagyon finom. Nagyon finom. Natur. És a buborka is nagyon jó. És ezt, kóstol meg ezt. Kóstol meg, ez magyar kapsz, ez nem... Nálunk ilyen nincs. Nem csipős? Nem. Okay. Nem olyan savanyú, mint gondoltam. Na jó, ezt együnk. Nagyon-nagyon finom volt tényleg, de legközelebb kipróbálom a csirkét, mert azt mondták, hogy a csirkét csinálják a mellből, úgyhogy gondolom abban nem lesz annyi zsír, mint a disznóban, mert a végén, ami a végén ott hagytam, ott voltak a zsíros darabok, és én tudom, hogy sokan szeretik, de én nem szeretem a zsíros részét. Itt láthatjátok az árakat, szerintem elég jó, simán egy ilyen szelet hús két emberre, úgyhogy elég olcsó jött. A hús, 3 ital és 2 mellék finomság, fizettünk 5800 forintot. Főtkoma! Már nem üres a tányér, ezt már nem érte megenni. Ez a többet ettél, mint én. Nekem kisebb lesz a szelet. Ennyi maradt, megettem 1,5 uborka. Ja, én kértem a sertés is, volt rajta egy kis zsírdarabok, én azt nem szeretem, úgyhogy közepet megettem, utána a bundát. De szerintem nagyon, nagyon olcsó volt ahhoz képest, hogy mennyi van, és nagyon-nagyon finom. Az egész átsült, jól ropogós volt, ja. És az uborka nagyon jó. Már csak az uborkáért kell ide jönni. Nem, a sajnoságot. Uborkája. Ezen oké volt, nekem nem volt elég savanyú. Ez jó. Szóval köszönöm, akiknek mondták, hogy jöjjek ide. Jó élmény volt. Én is köszönöm. Most itt vagyunk Budapesten, de úgy érzem, mintha valami faluban lennénk. És itt látom, hogy vannak több kisebb boltok. De gondolom. De nem olyan város kinézetű, mint belváros. Oh my god! Valami bokája! Hogy bugar mászott rajtam. Meg akarom keresni azt a Diana's cukrát. Úgyhogy látom, hogy vannak sok ilyen kis boltok, úgyhogy gondolom, hogy valamelyikben csak van. Olyan az milyen bárány fejlő. Nekem is kell. Ja, szóval annyit találjuk meg azt a cukrot. Oké, szóval nem találtam az eredeti Diana's, de találtam egy másik félét. És megnézzük, hogy ugyanolyan. Egy kézre. Nagyon jó. De az eredeti finomabb, szerintem. Az eredetiben erősebb az alkohol. Nézzétek, mit vettem észre? Ez itt nincs is előtte, csak oda építettek. Van egy... Van egy lyuk közte. Nem tudom. Szerintem elítették. Nem tudom, nagyon-nagyon furcsa. Az első részjel. Mert valami... De vajon miért? Tehát, hogy az egész épület romlott volt, és az egy hal jó volt. Nem, de igen, nem volt olyan jó. Melyiket kéred, ez a sültebbet? Ez jó.
Igen. Gyuri? Yes. Süti? Másnak más tokai. Nagyon finom. Még nem kóstoltam meg, ezt a márkát próbálunk most. Még van egy, amit ki kell próbálnunk holnap, amit az a Pali mondott, ami jó. Mert a Tokajból van, és ő ajánlott egyet. És a Spárba van, úgyhogy be kell mennünk Spárba. És a fogkefér is. Olyan jó fogkefét találtunk itt. Olyan egy nagyon puha, és egy nagyon olcsó is. Ennek már nincs olyan erős alkohol íze. Szaga. És van zamata olyan... Olyan, mint a szőlő, mi maltunk volt, a szőlőnek szó. Az íze. Ez ilyen szőlő, jó, kellemes illata van. Íze. Ó, de édes! Szagolj meg! Olyan, mint a méz, olyan íze van. Igen, szagolj meg, te itt nem érezni az alkohol. Egyáltalán. Nagyon édes, olyan méz utóíze van, mint a... Kicsit valami... Akkor iszol, eszel, vagy kanál méz. Ilyen utóíze van. Csak nagyon-nagyon édes. Uh-huh. Olyan édes, mint a spanyol, az a muscatello, uh-huh. vagy mi a neve? Uh-huh. De szerintem az még édesebb. Muscatello, vagy mi? Ja, ez nagyon édes. Szirup. De viszont ez nagyon finom. Nagyon. Úgyhogy ez jó venni. Mennyi volt ez? 3600, vagy valami. 3000 valamennyi. Viszont ez, ha fél édes, az jobb lenne. Ha találni ilyen fél édes, mert túl sok. Ki kell próbálni azt, amit a Pali ajánlott? Az egy másféle tokaj, az valami tokaj, az haslevéllel. Haslevéllel, úgyhogy azt kell kipróbálnunk holnap. Uh-huh. Majd legalább tudjunk. Én láttam, a kezembe volt a boltban. Csak már olyan sok minden vettem, súlyos, én féltem, hogy... Sosúr helyet kellett volna. Ja, ez van, amikor nincs kocsi, hogy kell nézni, hogy tényleg mit veszel. De amúgy az ír jó, hogy nem költeszel. Nem kell nagyon sokat vásárolni. Nem, hanem hogy nem költeszel extra pénz, ami olyanokra, ami nem kell. Mert amikor van kocsi, azért akkor tök mindegy, mennyit veszel. És úgy könnyen hízni az ember. Ezt kell, azt kell, ezt akarom kosolni, azt akarom kosolni. Extra pénz költesz, amit nem tervezsz költeni. Extra eszel. Szerintem, mikor mi itt értünk kocsi nélkül, ugyanúgy extra vásároltunk mindig. Tényleg? Aha. Én nem úgy emlékszem. Mindig valamit vásároltunk. Cipeltünk haza. Én nem úgy emlékszem. Oké. Okay. Mert nem te cipeltél. Mert nem én ettem. Oké. Ennyi volt erről napról. Mentünk várba, utána abba a Blé-csárdába! Blé. Holnap megyünk Auguszt cukrászdába, és a Budai várba. És ez ami muszáj megcsinálni, a többi más csak jön, csinálunk, amit mi van. Elmentünk minden kajádába, ahol akartunk, már csak az Auguszt van, ami kell. Nem mentünk szörláncszaladba. Talán mikor megyünk, talán a lángost akarok holni. Az jobb, mint a szívváncolat, mert az igazi magyar. Az muszáj holni. Ja, oké, a lángosért megyünk. Én már hisztem, hogy 300 kilót. Majd diétázott Törökországba? Persze, good luck. Oké, holnap az a terv. Oké. Ígyunk bor. Jó éjszakát. Elfelejtettem mondani. Tovább csináltam ezeket tegnap, és akartam mondani róla, hogy a lány nagyon ügyes volt, aranykeze van, egyáltalán nem sebes, egyáltalán nem piros. Fólia van rajta, ami segít őt, hogy védi őt. Szóval ezt rajta tartom 3 napig. A lány nagyon ügyes volt, lent teszem az információit. Köszönöm szépen, hogy nagyon jól megcsináltad. Szóval igen, ha itt jártok Budapestre, és akartok egy nagyon szép ilyen dizájnt, akkor érdemes egy jó helyre menni. Ez, miatt jöttem, én írtam pár embernek, és ez volt nem a legdrágább, de egyel a legdrágább. A legdrágább ára, ami kaptam, az itt volt a szállodánktól valahol ebbe a sarokba,
és az a fekete özvegy, vagy Black Widow, valami. De egy nagyon híres hely, és ott is nagyon jó, de viszont drágább, mint ez. De én úgy gondolom, hogy ezzel nem kell olcsó lenni, az a tested. Szóval vannak olcsóbb tetováros helyek, de minőségért fizetsz. Szóval ja, lent van Dorisnak a információja.